Tessék abba hagyni az antitest méregetését, mert nem mérvadó, mondta Szlávik János, és hozzátette, az oltások jók és védenek, így nem az antitestek alapján kell nézni az eredményt, jelentette ki a Délpesti Centrumkórház infektológus főorvosa a Spirit FM Aktuál című műsorában. Szlávik János beszélt arról is, hogy ha a terasznyitásnak lesz negatív eredménye, akkor az napokon belül látszani fog, mivel 2 hét a fertőzés lappangási ideje, így napokon belül egyértelmű lesz a mérleg. Megjegyezte, hogy a több városban növekvő szennyvízadat jó indikátor. Megjegyezte, hogy szerinte még kevés az oltott, de reméli, hogy a fiataloknak jó motiváció lesz a védettségi kártya az oltás felvételére. Azt is mondta, hogy a koronavírust nem lehet eltüntetni, mert ez egy nátha vírus, ami megszelídülhet a jövőben. Az indiai mutáns megjelenésére azonban jó lesz felkészülni, mert azt megúszni nem lehet, de azt meg lehet akadályozni, hogy jobban elterjedjen.